Kitudod a ragasztóval! Te is videóznak még? Te is videózod? Tesco parkolóban már edzett az emberünk, azt mondják, hogy kapjuk a külső forrást. Hát gyere édesapám, mert ez a zümbögő lófasit letöltem a fülemben, az szeretem, Eskevantól van is, az este vannak egy becsületes lájkot kérek, jó este. Ugye már szolgálom. És akkor jön a Suzuki Tanatik Balázstok, jó? Azt el kell mondjam, akik érről indultak el, hogy akik erősítsük a csapatomat, a Kodera Péter kanizsai képviselete, mert a fájtamsot neki. Jó, akkor ne tapsolja, lejárt el. Hajrá, 3, 4, várjál kicsit. Bejlostok. 3, 1-es, 2, 1. És tegyünk rá Biszkami a miénk! Közvetszeni csavarja nekünk itt a pultot, kicsit baszhatsz az elejére, nem számít. Örikám, hogy érezted magad? Király volt. Király érezte magát, aki fel azt még a kézbe, azt nagyon rugok.